Petra vagyok, és toborzóként dolgozom a MÁV Startnál. A toborzó az, aki a munkáltató és a jelentkező érdekeit egyaránt képviseli, mint egy kapocsként funkcionál közöttük. Célom a munkám során az, hogy a legjobb jelöltet megtaláljam az adott pozícióra, és támogassam őt az onboarding folyamatban. Ahhoz, hogy a munkámat sikeresen lássam el, szükséges empátia, emberismeret, szervezőkészség, kreativitás, és nagyon fontos a jó kommunikációs készség. Amióta ebben a munkakörben dolgozom, azóta jelentős fejlődésen mentem keresztül, mind a kommunikáció, mind az önálló gondolkodás és döntéshozás, mind a határozottság, az előadókészség és a számítás technikai ismeretek területén. A jövő HRS generációinak azt javaslom, hogy legyenek nyitottak, kreatívak, kitartóak, merjenek az ötleteiknek hangot adni, és elhivatottak legyenek a szakmájuk iránt.